Nagyon fáj a fogam, Geci. Ó, nagyon fáj a fogam. Valaki simán ki. Nem küldi be, amit írok szétre, mindjárt küld be privátba, és akkor itt látom. Csak ne a botosra írja. Roberto. Roberto, megint itt van. Hát mi van? A feleséged nem csinálja jó a dolgokat, hogy szoszász, hogy még ezt. Mutassam meg a lábam. Maradj. Akarsz látni egy romantikus lábat? Már írtam privátba, de akkor szerintem a botosba írtál. Igen, általában nagyon le van nőve a körmöm, a lábamon. Roberto. De most megnézem a... Nézzem meg, mert amúgy a felesége az... de rossz visszahallani a hangomat. Ugye milyen egy bánat? Fú, én ezt mondom. Stefánok követ az évalkatót, hogy nézzelek. Mutasd. Hát cigány, maradj. Ő lett el. Posztoljátok az asszonnyal. Amúgy ilyenek vagytok ti férfiak az Kocsikázó zenét írtam, Vivi. Na? Kocsikázó. Nézheted, hát nézzek is, bazd meg, hát mit akarsz te itt? Hát igen, én is azt mondom, hogy mentek a kocsival, meg ilyen. Hát ez szép álom marad engem örökre. Én szerintem én apáca leszek. Apáca lesz a csaj. Én már ezt nem bírom. Sziasztok, szia Zsú. Oh. Privát fiók. Miért privát a fiókot, Zsú? Jó ismerősök vagytok. Miért? Kisparikat találtél végzetem, írd be. Hogy hívják a barátnőd? Vivian Nagy. Nagy a csaj. Amúgy botos vagyok én is, csak anyám nevét használom a Facebookon, mert ez a botos olyan, mint a botta jár. Most mi van, nem tudsz a nővérén, most mész a hugára? Elég gyenge. Na jó. 21-ára beírta. Muy linda tu amiga. Linda? Mert az életem nem tartozik mindenkire, ha a privát életet él, sokkal jobb. Így van. Amúgy ezt olvastam most tegnap. Igazad van. Hogy privátban nagyon jó az élet, úgyhogy én most nagyon privát leszek, úgy mondtam. Ne foglalkozz a színekkel. Ne foglalkozz a színekkel, Niki. Én, te hogy is. Én nem hallok, nem látok. Ezek vagytok. Mindenki azt kérdezi, Isten ments. Niki, megint felszakadt a lábam. Vagyis a niggle. Vagyis a műköröm, nem a saját köröm. Hát eset persze, már le kéne. Holnap elmegyek, megcsináltatom. Na, szóval 121 nézőnk van. Nem adja ki a Facebook profilját. Várjatok. Hát nézd meg, ott van, megjelölt engem valamibe. Nem? Már új Facebookon van csajok. Így vagyok. Ezt jelöljem el mindenki. Sziasztok, ti rokonok vagytok? Nem is tudjuk. Hát nem. Nem, én a kuka mellett találtam. Jaj, tudod mennyi egy óra, mennyi anyádnál? Egy óra? 13 óra 00. 13, 2 pont 00. Kitöröltem a videóinkat. Hallod? Hazudod? Tudom, hogy nem. Jó, csúnyát. Hát még a régiket is megfekted, nem, hogy az újat. Nem leszel a sógorom. Már rájöttem, honnan vagytok nekem ismerős. Na, hogy nézzelek, Zsú, nézd meg ezt a Zsút. Privát a fiókja. Ajaj, Picsiz. Hát lehetséges. Hát, én nem jártam, soha életemben nem voltam Picsizbe. Én, csaj nem volt. Én nem voltam olyan, hogy én kicsapongó életet éltem, de most innentől kezdve fogtok minden diszkóba látni. Szóval, hogyha megláttok, jöjjetek és hívjatok meg egy Red Bullra. Úgy mondom, beerősített a csaj. Miért? Beerősített a csaj. Velem is. Ó, de hülye. Na mindegy, amúgy Picsizben nem járunk. Párszor, mert amúgy jobb. Jobb a Branduszban járok. Amúgy a Brandusz az nem rossz, úgy mondom. Velem minden régi. Akkor vagyunk a logba. Mehetünk. Mehetünk. Menjünk el, köcsög oda, menjünk el. Csak ha eufóriás buli van, nem? Igen. Úristen, de jó lenne. Úristen, halljátok, most olyan diszkós csaj leszek. Ugrik. Hogy a parkett ördöge leszek. Ajaj. Feltöri a csempét is.
De ne csipkedj, rohadjál meg. Jó csúnyán beszélsz. Hát igen. Úristen, apukádnak elmondanak. Ajaj. Sziasztok, hello. Niki, nem mozgasd azt a telefont. De nem látom, amit ide ír, Izi. Ezt mondja, rohadj meg. Csúnyán beszél. Te mondtad nekem, hogy rohadjak meg. Tudom, csak a hangok. Mi vagyok én egy alma? Hogy rohadnom kellene? Aha. Niki, az melyik? Meine. Ajaj, menj vissza. Mindenkire. De nem menj rá. Ki ez? És a másik. Megmondom. Nehogy rámenj. De miért? Engem nem tudjuk. Hát ugye értes hon vagy. Fogadjuk Petra. Ezt most miért? Áfiók vagy? Hallod? Kinyírlak. Nem. Ezt most miért kellett, tesó? Mondd el, most Mi a miért? Petra? Milyen Petra? Én Vivian vagyok. Soha nem Elég voltam. csúnya név, tesom, az nem az. Csúnya név a Petra. Öreges. Nem bírom. De most miért mondtad ezt? Most, úristen, ezt nagyon sértő. De jó szád van. Hazadik. Antónia. Na jó, Vivian azt tetszik. Vivian vagyok. Na Petra, ez milyen büdös név a Petra. De honnan vetted volna, hogy ő Petra? Igen, egyébként honnan szedted azt, hogy én Petra vagyok? Mondd már el. Hozd ide a nagyítómat, meg a lapom. Hagyjam hozzám ki. Kalapja van. Niki is, jó? Jó, ám. Ajaj. Te nagyon egy izé lehetsz. Antónia. Gyerekek. Na, az meg Antónia. Nem tudom. Ja, Antónia csaj. Úgy. Antónia. Az Na, amúgy, na amúgy a mondjátok. csaj az, akit akarjátok, de úgy Tiffany. mondom. Nem hiszem el. Na, írja be mindenki, hogy mi, hogy hívnak engem. László. Ülle. Ülletál. Nem hívtok be nyomunk egy pár, majd. Na, Rodrigo, nem külded át a videóinkat? Elizabeth, Linda. Forró vér. Gizi. Apa úgy hívott kicsinek, gyere ide, Gizi. Én már Már le. le. Jámos. Na. Mindegy, engedte. Bocsra fúj, habosra azt mondja, miért vagytok ilyen undorító? Bánya agyász lesz majd, ahogy lesz. Halló, tegyél már egy muzsikát, mi van? Anya. Ne szerelmesek, mert most nem azon a világon élünk már. Hogy engem vagy te sohozni. Neki be leszel készítve, tudod? Jaj, maga úgy mondom, ne gyengéskedje, mert nehogy maga is be legyen nem sokára. Szia. Szeretem veled illatát. Szürcsilézik. Köszönjük, Igen, szürcsilé. kérsz egy szürcsilét? Tegnap már meg volt. Hát csak nem tőlem. Tudod, a fagyi visszanyal. Csak időben. Mini egér. Úgy mondom, a csaj egy mini egér. Igen. Te is be akarsz? Nem én? Találtalak. Nem is úgy vagyok fent, hogy Mind be minden, akartok? hanem nagy. Én sose gondoltam, hogy én be akarlak. Te tettél egy nagyon rossz lépést. Boziskodás megy neked is. De nem baj. Az élet megy tovább. Kinek beszél ez a esély is? Mi van? Jaj, de én miért nem találom magasan? Úgy mondom, Vivian hogy majd. blokk. Hello, Unblock, hello. Taka. Jaj, de én miért nem találom meg a facabok profilját? Ej, te. Mi a baj, Gázsom? Látod, kis szüvegben vagy. Nekem nem fáj. Ne foglalkozom. Igazából leszarom álmoska. Csak ne írkálj be nekem, légy szíves, köszönöm. Nem mennyi. Mert ez nagyon gyenge. De ami volt, azt el kell engedni. Engedd el te is. Aztán majd lesz, ami lesz. Kapcsolt ki, mert Tibi ad neked a... Tegyél egy muzikot, mert hangos. Ezek csak a hangok.
Bányagyász, lesz majd, ahogy lesz. Beteszem a zenémet. Hú, de sokat táncoltam már. Na jó, én sírok amúgy még be. Szia, Lilim! Szia, drágám! Hát látod, ilyenek az emberek, tudod. Szétszakad a fogam, jó ki vagy álmos. Jézusom, pont álmos. Aj, ne írogassatok nekem, köszi. Úgy mondom, hogy blokk. Te is mentél blokk. Nagyon senki voltál. Jó, Niki, írtam Facebookon, küldett. Oké, és László. Egyébként nem ismerkedek. De úgy nem ismerkedik a csaj. Csak kicsit csak. Aranyos farkas. És ma már egyre jobb zenéket tesz be? Mi? Egyre jobb zenéket tesz be. Milyen? Egyre jobbakat. Ó, mit tegyek akkor? Apád, hogy de ne úgy te telébe basználak. Telibe basználak, én rájuk. Zenefasz. Hova szeretnél? Na. Hát, megtehetem. Nem lesz zene. Nincsen music, úgy mondom. Fekszik, nyugszik. Énekeljék. Tudtam, hogy te leszel a vesztem. Most ez mi? Tényleg? Hello, Petike, mi a helyzet, Péter? Látom, hezbe vagy. Mindenhol is. Jó, minden veled. Á vagyok. Na, mivel a múltkor hintáztál egyet, te is? Jó, de megfogta. Madame, le roi des bazookas sont maison dans le club, tu ressens ta grave peur, salope, prends les balles. And baby, I